Na most az almával kapcsolatban miért eszi az ember az almát? Hát én először azt hittem, hogy meggyorsítja az emésztést, de egyre inkább arra a következtetésre jutok, hogy némileg lehet azt is meggyorsítja, de talán bizonyos fokig ellazítja a gyomrot, tehát a gyomor görcsöt lazítja, hogyha teszik az ember, ami nehéz étel, tehát nehéz, benne van a szóba is, hogy nehéz, tehát greutát, tehát nehezet, súlyt érzünk a gyomrunkba, akkor ez kikapcsolja azt az érzést, és némileg segít az emésztésbe is. De most oké, milyen almáról van szó? Hát azt kezdem gyanítani, hogy talán a piros alma az, amelyikbe van az az anyag, amire szüksége van a gyomornak. Az biztos, hogy ugye az almától nagyon sok embernek ugye vérzik az ínye, ami ugye a hajszálérnek kitágulását előidézve jön létre. Olyan emberekben, akinél ugye már volt szó az előbbiekben, a hajszálvereknek a permeabilitása nagy, és ezért kieresztik a vért, tehát szivárognak. Azon kívül ugye hát ez ugyanezt csinálja a nyálkahártya a többi részén, tehát hogy bejut a gyomorba, ott is ugye értágulat az érte, és itt a plusz, ha édessel kombináljuk, akkor nagyon gyors perisztaltikus mozgást hoz létre, ami székletűrítéshez vezet, tehát ezért mondjuk elő is előcélszerű almát tenni, lehetőleg így gyomorra. Persze azt, hogy bírja az ember, én ha jól emlékszem, a normaflórával sikerült helyreállítsam úgy a vérflórát, hogy amellett, hogy elmúlt a hasmenésem, és elkezdtem tudni böfögni, amellett elkezdtem tudni emészteni az almát, ami azelőtt nagyon sokszor gyomorégést idézett elő. Na de, a lényeg micsoda? Tehát nagyon fontos, hogy az ember az almát harapva egye, semmiféle módon ne érjen fémhez, nyilvánvaló. Például értem ez alatt a gyümölcsprést, gyümölcs centrifugát, és az almában ugye benne van, azt össze is lehet törni, és hogyha lehetne olyan centrifugát, vagy olyat kéne gyártani, amiben nincs fémalkatrész, az ember összetörve tenné bele az almát, majd a tört pépet, amit ugye fával összetör, kicentrifugálná egy műanyag szűrőbe, és akkor úgy inná meg a levét, ami akkor is ülne, viszont akkor se kerülne bele az alma hajba lévő különböző vegyületek. Na most azt szokták mondani, hogy a hajában van a vitamin. Tehát vitamin. Ó, most hát vitamin rá mondjuk azt, ami jó a szervezetnek, ami tuningolja, úgyhogy nem vitamin van benne, hanem akármilyen más anyag, ami esetleg fontos. És mivel az almának ugye a hajának a színe szokott változni, a belsejének a színe az kevésbé, és ugye az ős alma, ugye az kis aranyalma fáli, amit én mondok aranyalmának, de az nem aranyalma, az vadalmaszerű akármi, olyan kis piros, apró, mint a cseresznye, olyan kis almácskákról van szó, így fel lehet ismerni, meg kell nézzem a nevét. Tehát ugye ezek az első almák, ugye ezt az ember nem az íze miatt tette főkép, jó, nem azt mondom, van egy olyan érdekes édes kis fanyar íze, amikor megérik, tenyésztés nélkül is, vagy termesztés nélkül is, de nem valószínűleg azért ette, hanem azért, mert érezte, hogy jótékony hatása van az emésztésnek, és ugye hát az az alma konkrétan piros, leginkább a delicsus almához van közel, tehát érdemes lenne megpróbálni, hogy az alma színe alapján mennyire segít az emésztésbe, és a formája alapján is, tehát ugye azok az almák, amelyeknek az alja olyan körte formájú, tehát csücsörősebb formájú, nem kerek, azok ízletesebbek szerintem, és én annak találom őket, de mindenképp más ízűek, és meg lehet próbálni esetleg, hogy a forma alapján, hogy azokat megnézni, hogy melyikek, amik. És, ami nagyon fontos, meg kéne próbálni azt, hogy amikor már tudom, hogy melyik az alma használ, és melyik, ami nem, hogy hámozva, vagy hámozatlan, vagy akár a haját megéve csak milyen hatást vált ki a szervezetbe. Hogy meg lehessen tudni, hogy akkor melyik az a része az almának, ami miatt esszük, hogy arra koncentráljunk, hogy olyan színű formájú almát tegyünk, és hajazva, vagy hajatlanul, és teljesen, az is nagyon fontos lenne.